Ha kezd kifogyni, vagy kifogyott a festék, töltse újra a tintatartályokat az alábbi lépéseket követve. Nyissa fel a tintatartály fedelét, és távolítsa el az utántölteni kívánt tartály dugóját. Fogja meg az utántöltő palackot, ne rázogassa a palackot, csavarja le a kupakot, vegye le a szigetelést, majd tegye vissza a kupakot. Hajtsa fel a fedelet, és helyezze a palackot a nyílásra, anélkül, hogy összenyomná. Nyomja le a palackot a tartály utántöltéséhez. A töltési folyamat alatt végig figyelje a tartályt. Ne lépje túl a maximális tintaszintet jelölő vonalat. Amikor a festék eléri a vonalat, távolítsa el a palackot és helyezze vissza a kupakot. A megmaradt festéket tegye el későbbre. Helyezze vissza a dugót, majd zárja le a fedelet. A YouTube-on a lejátszási listák fülre kattintva más nyelveken is nézhet HP videókat. A csatornánkon pedig megtalálhatja a HP terméktámogatás hivatalos videóit.